Egy fotót nézek. Régi kép, de szép emlék. Látom rajta a helyet. Látom az embereket is. Eszembe jut a nap. Mosolygok egy kicsit. Nem szomorú vagyok. Inkább hálás. Jó emlékezni néha. A múlt messze van, de a kép itt van. Ez a fotó örömöt ad. Egy rövid szünetet tartok. Felállok a székről. Kinyújtózom lassan. A vállam is mozog. A hátam is jobb lesz. Veszek egy mély levegőt. A testem megnyugszik. Kicsit sétálok a szobában. Ez csak pár perc. Mégis sokat segít. Utána újra folytatom a dolgomat. Lefekvés előtt elcsendesedem. Elteszem a telefont. Leoltom a lámpát. Az ágy kényelmes. Becsukom a szemem. Hallom a csendet. Nem akarok sokat gondolkodni. Egy nyugodt napra gondolok. Lassan lélegzem. A testem pihenni kezd. Egyre álmosabb vagyok. Végül elalszom. Egy fotót nézek. Régi kép, de szép emlék. Látom rajta a helyet. Látom az embereket is. Eszembe jut a nap. Mosolygok egy kicsit. Nem szomorú vagyok. Inkább hálás. Jó emlékezni néha. A múlt messze van, de a kép itt van. Ez a fotó örömet ad. Egy rövid szünetet tartok. Felállok a székről. Kinyújtózom lassan. A vállam is mozog. A hátam is jobb lesz. Veszek egy mély levegőt. A testem megnyugszik. Kicsit sétálok a szobában. Ez csak pár perc. Mégis sokat segít. Utána újra folytatom a dolgomat. Lefekvés előtt elcsendesedem. Elteszem a telefont. Leoltom a lámpát. Az ágy kényelmes. Becsukom a szemem. Hallom a csendet. Nem akarok sokat gondolkodni. Egy nyugodt napra gondolok. Lassan lélegzem. A testem pihenni kezd. Egyre álmosabb vagyok. Végül elalszom. Egy fotót nézek. Régi kép, de szép emlék. Látom rajta a helyet. Látom az embereket is. Eszembe jut a nap. Mosolygok egy kicsit. Nem szomorú vagyok. Inkább hálás. Jó emlékezni néha. A múlt messze van, de a kép itt van. Ez a fotó örömöt ad. Egy rövid szünetet tartok. Felállok a székről. Kinyújtózom lassan. A vállam is mozog. A hátam is jobb lesz. Veszek egy mély levegőt. A testem megnyugszik. Kicsit sétálok a szobában. Ez csak pár perc. Mégis sokat segít. Utána újra folytatom a dolgomat.
Lefekvés előtt elcsendesedem. Elteszem a telefont. Leoltom a lámpát. Az ágy kényelmes. Becsukom a szemem. Hallom a csendet. Nem akarok sokat gondolkodni. Egy nyugodt napra gondolok. Lassan lélegzem. A testem pihenni kezd. Egyre álmosabb vagyok. Végül elalszom. Egy fotót nézek. Régi kép, de szép emlék. Látom rajta a helyet. Látom az embereket is. Eszembe jut a nap. Mosolygok egy kicsit. Nem szomorú vagyok. Inkább hálás. Jó emlékezni néha. A múlt messze van, de a kép itt van. Ez a fotó örömet ad. Egy rövid szünetet tartok. Felállok a székről. Kinyújtózom lassan. A vállam is mozog. A hátam is jobb lesz. Veszek egy mély levegőt. A testem megnyugszik. Kicsit sétálok a szobában. Ez csak pár perc. Mégis sokat segít. Utána újra folytatom a dolgomat. Lefekvés előtt elcsendesedem. Elteszem a telefont. Leoltom a lámpát. Az ágy kényelmes. Becsukom a szemem. Hallom a csendet. Nem akarok sokat gondolkodni. Egy nyugodt napra gondolok. Lassan lélegzem. A testem pihenni kezd. Egyre álmosabb vagyok. Végül elalszom. Egy fotót nézek. Régi kép, de szép emlék. Látom rajta a helyet. Látom az embereket is. Eszembe jut a nap. Mosolygok egy kicsit. Nem szomorú vagyok. Inkább hálás. Jó emlékezni néha. A múlt messze van, de a kép itt van. Ez a fotó örömöt ad. Egy rövid szünetet tartok. Felállok a székről. Kinyújtózom lassan. A vállam is mozog. A hátam is jobb lesz. Veszek egy mély levegőt. A testem megnyugszik. Kicsit sétálok a szobában. Ez csak pár perc. Mégis sokat segít. Utána újra folytatom a dolgomat. Lefekvés előtt elcsendesedem. Elteszem a telefont. Leoltom a lámpát. Az ágy kényelmes. Becsukom a szemem. Hallom a csendet. Nem akarok sokat gondolkodni. Egy nyugodt napra gondolok. Lassan lélegzem. A testem pihenni kezd. Egyre álmosabb vagyok. Végül elalszom. Egy fotót nézek. Régi kép, de szép emlék. Látom rajta a helyet. Látom az embereket is. Eszembe jut a nap. Mosolygok egy kicsit. Nem szomorú vagyok. Inkább hálás. Jó emlékezni néha. A múlt messze van, de a kép itt van. Ez a fotó örömet ad.
Egy rövid szünetet tartok, felállok a székről, kinyújtózom lassan, a vállam is mozog, a hátam is jobb lesz. Veszek egy mély levegőt, a testem megnyugszik, kicsit sétálok a szobában. Ez csak pár perc, mégis sokat segít. Utána újra folytatom a dolgomat. Lefekvés előtt elcsendesedem, elteszem a telefont, leoltom a lámpát. Az ágy kényelmes, becsukom a szemem, hallom a csendet. Nem akarok sokat gondolkodni, egy nyugodt napra gondolok. Lassan lélegzem, a testem pihenni kezd. Egyre álmosabb vagyok, végül elalszom.